Itt van ez a jópofa Nokia 3, ami ugye szól nekünk, hogy rendszerfrissítés elérhető, és arra vagyok kíváncsi, hogy most mennyi hely van, és utána mennyi hely lesz. Tárhely, ez az. Ő azt írja, hogy 8,77 giga használatban a 16 gigából, ugye, és az SD kártyám meddig 276 felhasznál. Most eresszük rá a frissítést, ezt nézzük meg, hogy mi történik. Esetleg a RAM-ot, a memóriát is meg lehet nézni. Ő azt mondja, hogy 1,9 az összes és 71% átlagban, és 546 meg a szabad. Na nézzük meg, mi lesz a frissítés után, ami lehet tönkreveri az egész eszközünket. Ugye lényeges, hogy mobil az ki van kapcsolva, és a wifi jön befelé, ezt a javító csomagot 466 mega fogja. 466 megát fog feltenni. Na most felkészül nagyon. Júj. Ja, hogy ezt már letöltötte ő, csak most újraindul. Ezek szerint. Na mindegy, nem birizgáljuk. Meglátjuk, mi lesz. Újraindul-e? Vagy csak? Szerintem csak a kijelzőt. Nem. Nem most sötétítette. Besötétedett teljesen. Na mindegy, megvárjuk, hogy mi lesz vele. Mi fog történni. Hogy ilyen fekete marad-e örökre. Vagy esetleg tényleg frissíteni fog. Na, közben elindult. Juhú, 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 mi az ott az a kör? Opa, egyet remegett, aztán megint sötét, aztán most bejelentkezik. Már megint ezek a színes karikák. Remélem, bírja a gyatra aksia. Ez nagyon hamar lemerül. Holnap megpróbálom, hogy reggelig töltöm, aztán egész nap nem dugom töltőre, csak ma azért kapott egy-két pár percnyi töltést, mert gépre volt dugva meg le. Ez egy folyamatosan újraindulgat, most már ez a harmadik, vagy második bekapcsolás, harmadik. Aha. Lehet, hogy mindig újra kell hozzáindulnia. Aztán lehet, hogy ez is valami bug. Mind a Bluetooth-nál. De Bluetooth-nál végül is, hogyha ki van választva az a legfőső, a teljes méret, ugye átküldesz egy videót, mert ha kiválasztasz egy videót, megosztás, és Bluetooth, akkor ugye nem az jön, hogy mire, hanem bejön ez a teljes méret, meg link, meg nem tudom mi, és akkor a legfőső, ez a teljes méretre kattintasz, akkor jön be az, hogy kinek, minek, és ott vannak az eszközök, meg eszközkeresés. Nagyon-nagyon-nagyon telepítget. A franc tudja, hogy mi van vele. Ha. Nem tudom, kellene kitöltő, vagy nem-e. Azért csak szól, nem? Vagy nem szól, csak nem elül, az tönkre megy, vagy mi lesz vele. De biztos megakadályozta volna a szoftver, hogy elindítsuk a rendszer frissítést, úgy látja, hogy nem elég az energia. Hiszen okos telefonról beszélünk. És jó lenne minél jobban leküzdeni az aksiát ma, hogy egy teljes töltést tudjon éjszaka véghez vinni. De hát ha nem sikerül, nem sikerül. A lényeg az, hogy a lítiumos akkuról beszélünk, mindig teljesen töltődjön föl. Hát ez se sikerült ma, mert egy-kétszer ugye gépre volt dugva, és akkor egy kicsit töltődött, aztán meg abba maradt, mert edzeni el kellett menni vele. Ott a GPS egyébként jó viselkedett, pontos volt. Még úgy is, hogy el volt véve tőle a wifi, ugye, mert ott nincs wifi az erdőben. Az adat kapcsolat pedig le volt tiltva, és nem is tudott térképet letölteni, mégis a GPS pontosan mérte a távot körbe. És utólag, amikor kapott egy pillanatnyi netet, hozzádobta a térképet, és már meg is volt a runtasztikkal a térképes teljes edzés, lekönyvelés, vagy minek nevezzem,
lekövetés, de ez még azóta is csak rendszer frissítés telepít. Lehet, hogy ez itt most megmokkant, vagy nem. Vagy ez egy ennyire lassú dolog, hogy ez itt 4-500 megát telepítsen. Hát emlékszünk annak idején a számítógépek is, azért egy 4-500 mega az egy teljes CD volt, amire azt fölnyálasztuk. Egy 4-500 megás CD-ről a játékot, az bizony eltelt fél óra is. Ahhoz képest ezek a mai eszközök már ilyen kis telefonok, ilyen 500 megákkal úgy dobálóznak pillanatok alatt, hogy meg se kottyan nekik. Ugye Nokia 3 esetében, amit most itt néztek a videó, mert más nincs rajta, csak maximum a fehér háttér. Azon kívül ő is már 2 giga RAM-mal és 16 giga háttértárral rendelkezik, ami talán 64 gigáire bővíthető. Hát, frissít. Frissít, frissít, most nem tudom, érdemes-e megvárni, vagy megvágjuk, mert ugye most egy LG G2 minivel veszem föl ezt a videót, ami tud olyat, hogy megállítja a videót, van pauz, és össze tudja vágni. Nyuszi! Vagy most mit csináljak még itt? Kezd szerintem unalmassá válni. Ez a csík az egyáltalán mozdul? Ja, valamennyit mozdul. Nyuszi. Ez nem nyuszi. Ez mi? Na. Nem lesz semmi, vagy valami, vagy akármi. Így a harmadik újraindítás után itt nagyon lassú. Most ez a három pötty az azt jelenti, hogy háromszor indult újra, vagy az csak úgy ott mindig ott van, aztán azt jelenti, hogy kész van, de mégse. Csak csinálja a frissítést, de aztán nem történik semmi. Nyuszi! Hát de most ez mit csinál? Frissít, de szerintem megy, mert most már majdnem a felénél tart, és nem tartott ott. De kicsit megállítom ezt a videót, mert így lesz belőle egy óra. Vagy hagyjuk, aztán legalább látszik, hogy milyen lassú a dolog. Van egy csík, meg egy kör. Ja, az a kör az ott. Oda van írva valami. Kör az ott azért van, hogy nem. Rendszer frissítés, telepítés, az van magyarul odaírva, de nincs ilyen kis házszék, meg hajó, meg ilyenek. Valahol le kéne ezt támasztani, mert lusta vagyok fogni, az ám a baj. De az nem baj, hogyha megvan az egész videó, jó, hogy ez milyen lassan frissít rendszert. De azért haladunk, mert most már több, mint felénél tartunk. Ügyes vagy! Ha nem tudom. Valami kamera. Hát azért talán nem, de... Nem akarom megállítani. Hát, ha valaki arra van rákattamba, hogy nézze végig, meg tudja mérni, hogy milyen hosszú ideig tart a rendszer frissítés, és az ő telefonján is ennyi ideig tart-e, és akkor leméri így a videóba, úgyhogy nincsen benne vágás eddig, akkor nem is lesz. Most már eddig végig szenvedtem, akkor végig fogjuk szenvedni, és 8,5 perc lesz mindjárt. Szerintem még maximum egy 8 percet itt elmolyol, de annyit már talán nem. Mert abban már bent van más is, megpróbálom valahol letenni a telefont, ahol nekem ez nincs útba. A franc fogja ezt itt tartogatni. Jó lesz. Szóval hogy úgy szoktam letenni, hogy valahol le kéne tenni. Nézzük csak így elfordítva. Ez meg ide. Ez mindig a rendszer, ja most fordítva van már az egész. Mindig a rendszer frissítéssel molyol. Nem tudok rájönni, hogy miért ilyen lassú a dolog. Már 9,5 perc lesz lassan. Mondjuk abban az egészben, de ha 8 perce frissít, az biztos. Lehet, hogy mégis ki kéne belőle vágni egy bizonyos részt, mert ez így bizony eléggé lassú. Nagyon-nagyon lassú. Miért van ennyire lassú? És után a negyedik újraindítás jön, hogy lement végre a csík, és még egy, nem tudom, még 5 perc az utolsó videó vége után legalább eltelt. Na most megint ott tartunk, hogy Android és újraindul.
Remélem most már bejelentkezik. Vagy valami történik. Na, már kiírta, hogy Nokia. Na, lesz ebből valami? Na, ennyi. Ugye szoftver frissítés után lett belőle egy sör a látét, hogy ez mi? Egy Nokia logó. Lalalala. Hát ez nem megy túl gyorsan egy első indításra. Aztán lehet, hogy itt megmakkant. Az előbb nem volt türelmem megvárni, ez körülbelül negyed óra volt a telepítés. A felét azt lecsíptem a végén. Nem ért teljesen a végére, hanem ugye a 85%-nál ott, hogy eljutott a csík, akkor újra is indult. Vagy fénysebességgel fejezte be az utolsó 5-10-15%-ot, mert a végéig nem ment el szép lassan. Addig viszont egyenletes sebességgel ment. Most meg nagyon semmi nem történik igazából, csak a Nokia logót nézegetjük már itt másfél perce, de azon kívül teljesen tökéletes a készülék. Jaj, de jó lenne már bebútolna, vagy valami történne velem. Mert a legelső bekapcsolás is, minthogyha ilyen sokáig tartott volna, amikor először kibontottam és bekapcsoltam, bár talán ez nem tartott 2 percig, mint most. Megint szerintem egy vágást fogok eszközölni, mert ez így iszonyatosan lassú. Jaj, végre zenélt egyet, és kiírta, hogy az Android elindul. Aztán mégse. Na, elindult! Végre elindult az Android, ugyan még semmi nem ér rajt. Na, talán most. És nézzük meg a beállítások, vagy a frissítés után mennyi dolog változott. Na, hol van a tárhely? 8,67 GB használatban. A kártyám meg 276. És a memória 70% átlagos a használat, és szabad 567 MB. Igazából változás így nem történt ezekbe. A frissítés úgymond nem ette meg a telefont. Szerencsére eddig úgy néz ki. Most ez mi? Ez már csak egy időjárás figyelmeztetés. Talán most már működik is normálisan. Hát ennyi volt a frissítés. Csumi, iratkozzatok fel!